Nagy szeretettel és tisztelettel köszöntöm kedves mindannyiukat a Történelmi Délutánok soron következő előadásán. Illésfalvi Péter vagyok, a Hadtörténeti Intézet és Múzeumban dolgozom, és a címből is látható, hogy egy olyan témát választottam, ami így első ránézésre talán nagyon elcsépeltnek tűnik, de hogyha egy kicsikét az ember megkapargatja a dolgokat, akkor arra jön rá, hogy azért van itt mit föltárni, vagy van miről beszélni, vagy hogy talán azt is megállapíthatjuk, hogy eddig többnyire mindig nagy általánosságban beszéltek arról, ami a Magyar Királyi II. Honvéd Hadsereg és a téli hadviselés összefüggésében elmondható. Hogyha nem zavarja önöket, akkor én így fogok így mászkálni, mert egy mászkálós ember vagyok. Nyilvánvaló, hogy mindannyiuknak, hogyha azt mondjuk, hogy Oroszország, akkor vannak ilyen képek a fejükben, sztereotípiák, most az aktualitásoktól tekintsünk el, de biztos, hogy egy 5-10 másodpercen belül legalább ennyi dolgot fel tudunk sorolni, a vodkától kezdve a matrioska babán át, sok mindent, és ebben egész biztos, hogy ebbe az első 5 vagy az első 10 szóban vagy fogalomban ebben benne lesz az, hogy az orosz tél. Sőt, mi több, ugye az orosz tél és a hadviselésnek az összefüggése is hamar eszünkbe juthat, hiszen még a kevésbé olvasottak is, azoknak is van valamiféle fogalmuk mondjuk a Napóleonnak az oroszországi nagyhadjáratáról, de hát az első vagy még inkább a második világháborúban akár a német, akár pedig a magyar csapatoknak az orosz télben való helytállásáról, vagy kevésbé helytállásáról is vannak valamiféle gondolataink, elképzelésünk. Hogyha nem olvastunk tudományos szakmunkát, akkor legalábbis a közbeszédből ezek ránk köszöntenek. Az előadásomat 3 tulajdonképpen újságcikkel szeretném kezdeni. Itt ezt az elsőt, ez a leghosszabb, ez az Új Magyarságban jelent meg 1942. augusztus 9-én, tehát még jól benne vagyunk a nyárban. És az orosz térről publikáltak egy rövid kis írást egy hadifogolynak az elmondásából, vagy tollából, aki ugye az első világháború időszakában élte ezt meg, mint katona, aztán később, mint orosz fogságba esett ember. És ebből az derül ki, ebből a leírásból, hogy ez közhelyes, de hogy tisztában voltak azzal ugye az emberek is, úgy általában, hogy milyen az, hogy orosz tél, milyen brutális tud lenni az a fajta tél, ami azért teljesen más, mint ami Magyarországon megszokott vagy várható. Felolvasom azért a szöveget. Most augusztus van, azokon a vidékeken, ahol a katonáink járnak, legalább 30-35 fokos a meleg. De az éjszakák hűvösek, s mikor mi otthon a derűs őszben gyönyörködünk, odakint már hószagú szelek járnak, s az ember vacog. Úgy kell felkészülnünk, hogy októberre, de inkább szeptember végén már minden katonának meglegyen a meleg holmia. Mert az orosz telet nem lehet kiszámítani, nem törődik a naptárral. Gyakran váratlanul köszönt be, és leginkább kegyetlenül. Itthon meg lehet, még dér sincs, mikor odakint egyik napról a másikra már lezuhan a hó, omlik, és mindent betakar. Nem jön magánosan, szelek kísérik, s olyan viharok, hogy szinte nyög tőlük a föld. A 10-15-20 fokos kezdőhideget, így szól a cikk, még csak állja az ember, de a metsző szél a csontjáig hasít, kellő öltözet nélkül kibírhatatlan. Tehát valamiféle fogalom volt arról, hogy milyen az orosz tél, és hát természetesen a háborúban, ez már akkor is így volt, sőt, még egy háborúbbal korábban is, a hadművelet, a ténylegesen folyó, a hadszintéren ténylegesen folyó hadműveletek mellett, a kinetikus hadviselés mellett természetesen ment a propaganda háború is. Itt másodikként egy ilyen cikket hoztam, egy óvári Oss József nevezetű tartalékos zászlósnak a tollából jelent meg. Itt már előrébb haladunk az időben, ez már 1942. november 15-e. És ő a haditudósító osztálynál szolgált. Ez egy olyan propaganda cikk, ami arról szól, hogy hát tulajdonképpen mit nekünk ez az orosz tél, a hadvezetés felkészült rá, és különben is a magyar katonák azok kemény legények, és hát
túl fognak ezen lépni, és hogy hát valójában a bolsevistáknak noha nagy fegyverként hirdetik a telet, mint a saját oldalukon álló éghajlati tényezőt, de azért ezt minden további nélkül le lehet győzni. Nagyon érdekes, ugye ez természetesen nem csak a magyar propaganda sajtóra volt jellemző, hanem a tengelyhatalmak körében mindenütt. Találtam egy Temesváron megjelenő magyar napilapban is egy cikket, ott egyenesen azt írja nagyjából így október-novemberben az újság cikknak az írója, hogy hát tulajdonképpen már le is győztük az orosz telet, és hogy a román hadvezetés kiválóan felszerelte a katonákat, és így tovább. És természetesen van ugye a propaganda hadviselésnek a másik oldala, a harmadik cikk az igaz szóból származik. Az igaz szó az kint jelent meg a Szovjetunióban, a magyar hadifoglyoknak volt a lapja, ahol írja, hogy a nyári hónapok alatt ugye 100 000 magyar vérzett el, hát ugye ezt tudjuk, hogy nem igaz, de az a 30 000 is sok, akik ugye a kivonulástól kezdve a hídfő csaták végéig, ugye az első nagy hadműveleti időszaknak a lezártáig ott vesztek. És hogy ugye a hadifogság lehet az egyetlen út, amely hát megmenti az újabb 100 000-eknek a pusztulását, mert hogy az óhatatlanul be fog következni az 1942-43-as tél során. Nos, ezeken a cikkeken túllépve, és az, hogy mit közvetített a sajtó az egyszerű átlagpolgár számára, nézzük most már meg a velejét a dolognak, hogy milyen alapfeltételek is szükségesek egyáltalán egy téli körülmények között való hadműveleteknek a megvívására, illetve, hogy ezzel tisztában volt-e a korabeli magyar katonai vezetés, akinek ezzel tisztában kellett lennie. Az én meglátásom szerint 4 fő olyan elem van, amely elengedhetetlenül szükséges a sikeres téli hadműveletek megvívásához. Itt ebben az esetben mindenféleképpen az első helyre sorolom az anyagi feltételeket. Ugye szokták azt mondani, és ez gyakran a hadviselés évszázadi, sőt évezredei során ez bizonyosodott is, hogy hát ugye a szellem és a tűz és a csapatkohézió az sok mindent legyőz, és ez gyakran így is van. Na de az, hogyha valaki fázik, azt semmilyen csapatszellem nem tudja legyőzni, úgyhogy én az anyagi feltételeket soroltam első helyre. A harcosnak a személyi, tehát az egyes harcosnak a személyi ellátása, az öltözete, a felszerelése, az a műszaki technikai eszközei, a fegyverzete, az alkalmas legyen a téli hadviselésre, hogy tudjon melegedni, tehát legyen elégséges fűtőanyag, legyenek olyan helységek, ahova be tud húzódni, és így tovább, és természetesen az élelmezésből is ilyenkor hát nagyobb adagok, illetve kalóriadúsabb adagok szükségeltetnek a katonának. A második ilyen fontos jellemző, ugye az a kiképzés, a felkészítés. A téli harc sajátosságainak az oktatása elengedhetetlen, illetve tulajdonképpen nagy tömegekben kell felkészíteni a harcoló katonát a megváltozott időjárási körülmények között való harcra, valamint egy speciális téli kiképzési szakágról is beszélni kell, ugye, és ez pedig nem más, mint a síkiképzés, a sítudásnak az elsátítása a katona számára, hiszen nagy hóban a legtöbb esetben és a legtöbb helyen sítalpon tud mozogni a gyalogos, illetve hát a gépesített vagy páncélos alakulatoknak is a mozgása az korlátozott, hiszen az utak azok nagyon gyakran nem, vagy pedig nem jól járhatóak. Aztán szükségesek speciális szervezeti elemek, ugye a sí kiképzésből már adódik is, hogy a mindenkori téli hadviselést folytató katonai szervezetnél ott kell olyan alakulatokat hadrendbe állítani megfelelő számban, ahol ezek a katonák bírnak ezekkel a képességekkel, tudnak sízni, és megvan a megfelelő felszerelésük is ehhez, illetve olyan fajta kisegítő alosztályok, amelyek segítik a téli hadműveleteket, ilyenek például a hótakarító vagy útkarbantartó alosztályok. Ezekről a későbbiekben nem fogok különösebben sokat beszélni. Ugye a Magyar Királyi Honvédségnél erre külön szervezeti elemeket nem szerveztek. Ezt úgy gondolták, és ez részben meg is vagy jelentős részben meg is valósult, hogy a Magyar Király II. Honvéd hadsereg
állományába a keleti harctérre vezényelt munkaszolgálatos alakulatok fogják ezt ellátni. Ugye 1943. január 12-e előttről van egy kimutatás, ami hadtest szinten, sőt seregtest szintre lebontva megmutatja, hogy hány munkaszolgálatos századdal, tábori munkás század, illetve különleges munkás századdal rendelkeztek a magyar seregtestek, ez több mint 70 ilyen alakulat, ezeket használtak föl hótakarításra. Persze a németek ebben is precízek voltak, hiszen nekik ad-hoc jelleggel megszervezett, de hadrendi számmal ellátott hótakarító századaik voltak. Ebből egy 10-12 egyébként a Magyar Királyi II. Honvéd Hadsereg parancsnoksága alá is közvetlenül be volt osztva. És akkor a negyedik feltétel, ami feltétlenül szükséges, az pedig az, hogy legyenek olyan személyek, akik fölkészítik a katonákat a téli hadviselésre, megtanítják nekik azokat a fogásokat, úgy a téli harcászat vonatkozásában, mint a síkkiképzés tekintetében. Ezeket is ugye integrálni kell a harcoló seregtestnek a személyi állományába. Nézzük tehát, hogy mit tudott a Magyar Királyi II. Honvéd Hadsereg vezetése, és hogyan állt ehhez a kérdéshez. Érdemes figyelni a dátumokra mindig. Az első, amit fölírtam a legtetejére ennek a szlájdnak, hogy már 1942. májusában a téli óvócikkeket megigényli a hadseregparancsnokság. 1942. május. Ugye, hogyha foglalkoztak egy kicsikét, vagy hallottak többet a Magyar Király II. Honvéd Hadseregről, akkor elmondhatjuk azt, hogy ez még csak az első kiszállítási lépcsőnek az a periódus, amikor ki se érnek még az arcvonalba. 42. májusában még a 3. hadtest különböző alakulatai, elsősorban a komáromi 6. könnyű hadosztály, ugye ott Szeregyina, Buda környékén még partizán harcokat vív, tehát még menetben van. Éppen, hogy elkezdődött a kiszállítás, de a hadsereg parancsnokság a téli óvó cikkeknek a megigénylését már megtette. Mindjárt meg is jegyzem, hogy és ugye itt már rendszer szintű problémák látszódnak a háttérben. A katonák hiába tudják, hogy mire van szüksége a kintharcolóknak, hogyha a hátország, illetve a közöttes terület különféle utánszállítási gondok és egyebek miatt nem tudja azt teljesíteni. Ugye szeptember hó végéig sem történt meg ezeknek a felszerelési cikkeknek és öltözeti daraboknak a kiszállítása, hanem csak az év végén beszélhetünk arról, hogy már egy igen jelentős kontingens mindenféle holmiből rendelkezésre állt, vagy állt volna a Magyar Királyi Honvéd Hadseregnek. 42. júliusában a HM megrendelte a térre erőirányzott lábbeli mennyiséget, 200 000 pár bakancsot. Ezt úgy képzeljék el, hogy ez a második pár lábbeli. Tehát az volt az elgondolás, hogy minden katonának még egy pár lábbelit fognak rendszeresíteni. Ez egy-két számmal nagyobbat számítottak, pontosan azért, hogy még plusz kapcát, gyapjú kapcát tudjanak a katonák a bakancsba bele tekerni. És ezen túlmenően 100 000 úgynevezett szalmabotost, majd fogok képet is mutatni róla, amit fognak látni, ugye ez is egy téli óvócikk, illetve 30 000 nemezcsizma. Erre a nemezcsizma dologra meg a számra is azért majd vissza fogunk térni. Ugye itt eleve sokkal kevesebbet rendeltek már belőle, mint amennyi kellett volna a haderőnek, nem volt kapacitás ennek az előállítására. 1942, pontosan az előbbiekből kifolyólag, 1942. augusztus 1-én a Honvéd vezérkarfőnöke már az OKH-tól kér segítséget a honvédek téli lábbeli problémáinak a megoldásában. Tehát már pontosan tudták, hogy a magyar készletekből, a magyar iparnak a segítségével nem fogják tudni biztosítani azt a mennyiséget, és természetesen a helyi elkészítésben sem lehet számítani egy ilyen volumenű gyártásra. Ugye ezt itt mindjárt közbevetőleg megjegyzem, ugye ez is jellegzetessége egy mondjuk úgy, hogy egy szegény ország, szegény hadseregének, hogy nagyon sok esetben úgy számoltak, és ez folyt is egyébként a fronton a különféle
olyan pihenősebb időszakokban, vagy a hadműveleti szünet idején, október, november, december hónapban, hogy hát maguk a csapatok állítottak elő sok mindent. Például ezeket a szalmabotosokat, vagy pedig szánokat, és sok minden egyéb mást, a téli fedezékről nem is beszélve természetesen. Tehát maguk a csapatok is közreműködtek abban, hogy ezeket a felszerelési cikkeket valamilyen módon rendelkezésre tudják bocsátani. 1943. január 1-én Selye Jenő vezérkari alezredes, a második hadsereg főszállásmestere egy összegző jelentést adott arról, hogy hogyan is áll a hadsereg a téli óvócikkek és felszerelési daraboknak a vonatkozásában. Innen vettem ennek a diának a címét, ez így szó szerint szerepel, hogy mennyiségileg kielégítő, minőségileg kifogástalan. Tehát ez volt a vezérkari alezredesnek a véleménye a kiérkezett anyagokról. A minőségileg kifogástalan, ugye majd később látni fogjuk, hogy ez sem volt teljesen igaz. A mennyiségileg kielégítő, abban is bele lehet kötni, és hát ugye az is egy közhelyes dolog, de azért ez sem árt ismételni, hogy ami ki is érkezett, azoknak is ugye egy jelentős része az nem került ki a csapatokhoz, hanem raktárakban maradt. Nézzünk tovább megint az anyagi feltételek. Most már itt csináltam egy bontást, hogy hogyan is nézzünk ki azokkal a felszerelési darabokkal, amit mondjuk ugye az egyes harcos megkapott volna az úgynevezett téli óvócikkekkel. Érdemes a világosabb színű második oszlopot is figyelni. Ugye egyrészt van egy olyan csoport, amit mindenki kapott volna. Tehát a prémkesztyűből 190 000 pár készült el, illetve került ki a harctérre. Úgynevezett kötszövött, ujjas, kötött gyapjú téli alsónadrág, haskötő, fülvédő nyaksál, irhamellény, ebből több mint 150 000 darab került ki a harctérre. Érmelegítő prémsapka, lábszármelegítő hószemüveg, gyapjú kapca, és az úgynevezett már előtt általam említett második lábbeli. Tehát ezt mindenki kapott volna. Ugye gondolom önök is láttak már számos a Magyar Királyi Honvédség 42-43-as hadműveleti alkalmazását ábrázoló fotót, ebből nagyon sok van az interneten is, nagyon sokat lehet látni. Azért mondjuk hószemüveges katonát, ilyen felvétel szerintem kevesen láttak, mert nagyon kevés hószemüveget kapott meg az egyes harcos. Az, hogy sí alakulatoknál ilyet kiosztottak, az rendben van, vagy például motoros futárnak ilyet kiosztottak, rendben van, de nagyon-nagyon messze vagyunk attól, hogy ezt mindenki megkapjon. És akkor ugye jön a többi cikk, ott már meg van adva ebben a bizonyos második oszlopban, hogy a kint lévő állomány, személyi állomány hány százalékára terveztek eleve, hogy ennyire terveztek, ugye őrbunda 2,5%, hát az nagyjából az még lehet is jó. 9% kapott volna térdmelegítőt, itt megjegyzem azt, hogy a térdmelegítőt itt a lovasított beosztásban szolgálók számára adták volna, tehát ugye a hadsereg, hadtest, hadosztály, közvetlen huszárszázadok, illetve a tüzérségnek a lovasított beosztás, illetve a gyalogságnál is voltak ugye lovasított beosztások, tehát ezt ők kapták volna. A bizonyos szalmabotos, ebből 100 000 pár, ugye megrendelve már 42. júliusban, mint az előbb említettem, ezt körülbelül a felét látták volna el a katonáknak. Hóköpenyből a legénységnek a 15%-a, kapott volna hósarúból a 8%, és hát nagyon érdekes ugye a nemes csizma, ugye a készlet erejéig. És a nemes csizmával az volt a probléma, hogy azt jelezték otthonról, hogy azt a magyar ipar ilyen mennyiségben nem képes előállítani. Ugye ehhez egy vegyi eljárás során hozzák, vagy állítják elő ezt a nemes csizmát, állati szőrből, kénsav kell hozzá, és egyebek. Úgyhogy itt is kértek német segítséget. A németektől 1942. január 1 napjaig körülbelül 10 000 pár nemes csizmát sikerült megszerezni. A csapatokhoz kikerült darabok, illetve nem csak a csapatok, hanem ide mindenki beleértendő. Tehát a hadsereg tagjai, inkább így mondom, és majd megmondom, hogy miért teszem ezt a kitételt, vagy inkább ezt a pontosítást. Hozzájuk kikerült
nemes csizmák, azok végül is, az mint kiderült a tapasztalati jelentésekből, a zöme nem került kifejezetten az arcvonalban szolgálókhoz. Nagyon sokat, hát mondjuk ezzel a csúnya szóval lenyúltak a hátsó parancsnokságokon, olyan beosztású emberek, akiknek erre volt ráhatása, de azoknak a katonáknak, akiknek szüksége lett volna rá, azok nem kapták meg, és ez a teljes mennyiség, amit felhasznált a Magyar Király II. Honvéd hadsereg, ebben már az is benne volt, amit elkoboztak a helyi lakosságtól. Mert hogy ugye ezt a bizonyos válenykit, ugye oroszul válenyki, ezt a helyiek viselték, mint egy abszolút praktikus viseletet, és volt harácsolás a mögöttes területen lévő falvakban. Itt nem tudjuk pontosan, hogy ez darabszámra mennyi, de szedtek el tőlük ilyet, illetve a polgári lakosság is meglévő anyagból segített az ilyeneknek a készítésében. A különféle 20-30 kilométerrel az arcvonal mögött lévő magyar vonatrészlegeknek a műhelyeiben. Na akkor néhány kép, ugye a prémsapka, ez egy nagyon jó bevált dolog, ebből viszonylag nagy számban került, ezt az arcvonalba is került, csapatok is kapták természetesen. Itt lehet látni, ugye a lábánál ott egy halom szőrsapka, amit az előző fotón láttunk, és ez a bizonyos nemes csizma, ami ugye ráhúzható kívülről, akár a bakancsra is, hogyha elég nagy, de működik úgy is, hogy kapcával és bakancs nélkül a lábra felhúzva. És akkor itt van az úgynevezett nemes botos, tehát lehet látni, hogy egy ilyen háncsból font, hatalmas nagy batár lábbeli ez. Hát a hideg ellen valóban nyújt ez védelmet, de ugye, hogyha arra gondolunk, hogy ebben hogy rohamoz a katona mondjuk akár még egy letaposottabb havas területen is, azt azért meg lehet nézni. Tehát a mozgásban azért ez a fajta lábbeli nagyon korlátozta a katonát. Nyilván menetnél, vagy egy helyben álláskor, tábori őrs szolgálaton ott nagyon jó szolgálatot tett, de a könnyű, gyors mozgásra ez a lábbeli nem volt alkalmas. Menjünk tovább az anyagi feltételekben. Ugye hát az egész Magyar Királyi Honvédségre jellemző, de a második hadseregre is, ugye, hogy az utánszállítás, a mozgatás az zömében állati erővel történt, országos járműveknek a segítségével, ami ugye hát egyszerűen paraszt szekeret jelent. Ugye 1942. augusztus 8-án már jeleztek egy szánszükségletet, hogy az fog kelleni a csapatoknak leváltandó valamilyen módon ezeket a szekereket, hiszen a kerékkel nem lehet a nagy hóban előre haladni, és augusztus 28-án pedig pontos darabszámra pontos igényeket kértek be az egyes seregtestektől. Most ehhez képest a 42. november hó végén érkezett meg az egyes ábra szerinti, hát mondjuk így, hogy mintaszántalp. Nagyon érdekes. Közbevetőleg így fölteszek egy kérdést, hogy mi lehetett vajon ezzel a probléma, mert hogy súlyos probléma volt ezzel a fajta megoldással, amit otthon a vonat szertárban találtak ki. Ugye a paraszt szekérnek melyik tengelye fordul? Az első, ugye? Az fixen van rögzítve a hátsó. Na most azt el lehet képzelni, hogyha ezt applikálják rá ezt a szántalpat, megindulnak a lovak, mi történik azzal az első tengellyel? Az össze-vissza elkezd fordulni, igen. De hát az önmagában döbbenetes, hogy ezt olyan szakemberek, akiknek ez lenne tulajdonképpen szegről végről a feladata, nem is szegről végről, ezt otthon nem tudták kitalálni, hanem ez egy hivatalos, legyártott, megtervezett, ábrával ellátott variáció volt, és hát aztán a csapatoknak kint a harctéren kellett kikísérletezni, hát gyakorlatilag 5 perc alatt kitalálták, hogy mi a megoldás, ugye, hogy mind a két kereket be kell fogni a szántalba. Egyébként nem zárójelesen, de félig meddig igen jegyzem meg, hogy ezeket a tapasztalatokat nagyon alaposan kiértékelték a Doni menti hadi alkalmazást követően. Ez egy
az akkori magyar katonai szemléből, ugye az akkori magyar katonai nem is rossz színvonalú szakfolyóiratban jelent meg ez a cikk Fodor Zoltán főhadnagynak a tollából, aki a tábori tüzérségnek a téli körülmények között való vontatásával foglalkozott. Hát ott található meg ez a hát mondjuk így, hogy döbbenetes epizód, mert ezt nem tudom másképpen nevezni. Nézzünk tovább anyagi feltételek. Ugye beszéltem már a kiképzés kapcsán is, ugye a síkiképzésről, az ahhoz pedig síléc kell. A 42. július havában a német igényekhez mérten, tehát a vezérkar megfelelő osztálya, anyagi osztálya ismerte, hogy a német csapatok hogyan látják el télidőben az alakulataikat sífelszereléssel. Ahhoz képest rendeltek meg 40 000 darabot, tehát ez magyarul 40 000 pár sílécet jelentett, de augusztus-szeptember hóban már tudható volt, hogy itt is nagyon komoly csúszásban lesznek, mert a gyártás az el fog húzódni. Ezért kifejezetten a honvédelmi miniszter felé felterjesztettek egy kérést, hogy tekintettel arra, hogy a hátországi gyártókapacitás nem lesz elegendő a megfelelő sífelszerelés a leszállítására, ezért azt egészítsék ki a meglévő országos keretnek a terhére. Ezt természetesen elutasították. Ez az országos keret, ez egyébként javarészt a hegyi csapatok, illetve tehát a hegyi zászlóaljak, illetve a hegyi felszerelésű határvadász zászlóaljak számára volt lebiztosítva. 42. november hó végére kiérkezett több mint 15 000, majdnem 16 000 pár síléc, aminek a száma majdnem 30 000-re ugrott föl december végére, és akkor a maradékot azt pedig január elején kapták meg, tehát végül is a 40 000 sífelszerelés azért az hozzávetőlegesen papíron megérkezett a második hadseregnek a hattábkörletébe. És akkor még egy kicsikét az anyagi feltételekről. Ugye a gépesítettsége a második hadseregnek nem volt túlzottan nagy, de azért mégiscsak több ezer gépkocsival rendelkezett, illetve ne felejtsük el azt is, hogy a hadrendben volt egy első tábori páncélos hadosztály. Na most 42. augusztus 8-án született egy ugyancsak döbbenetes ügydarab. Demjáni Zoltán vezérkari százados, aki az első tábori páncélos hadosztálynak volt a szállásmestere, azt találta papírra vetni, hogy az első tábori páncélos hadosztályt ne alkalmazzák télen. Tehát így, mondat vége, pont. Ez haza kell, a seregtestet haza kell szállítani. A verzió. Hát nyilvánvalóan a vezérkari tiszt tudta, hogy több opciót kell fölállítani, mert hogy erről az A verzióról, vagy az A verzió kapcsán az előjárói hát ki fognak térni a hitükből. A B verzió az úgy hangzott, hogy ha ez nem lehetséges, nevezetesen mindenféleképpen harcolnia kell a tábori páncélos hadosztálynak, akkor az olyan helyen történjen ez a harci alkalmazás, ahol nincsenek ilyen téli körülmények, mint Oroszországban. Például Franciaország vagy Belgium még javaslatot is tett az országra, hogy hol vessék be ezt a seregtestet. És akkor a C variáció, ez kicsikét ugye illuzórikus, vagy már mosolygunk is rajta, a C variáció pedig az volt, hogy a harckocsi állományt, ha nem viszik haza a seregtestet, akkor a harckocsi állományt a gépjárművek zömével, ez körülbelül mintegy 2600 darab gépjárműről van szó akkor, Kijev és Harkov körzetében deponálják, hogy a seregtest az megőrizhesse az ütőképességét a következő év tavaszára. Tehát ugye nem is számolt téli hadművelettel, mert azt mondta, hogy nem lesz rá alkalmas. Ugyancsak egy közbevetőleg egy kérdés. Mit gondolnak, ugye 2600, hozzávetőlegesen 2600 gépkocsija volt az első tábori páncélos hadosztálynak. Mit gondolnak, ez hány típus volt? Tippeljenek. 200. Ez körülbelül 200 típus volt. És el lehet azt gondolni, ugye ez is a magyar, szegénységnek volt ugye az oka, mert hogy ezek is, a zöme az bevonultatott gépjármű volt. Tehát ahogy a legénységet, a katonákat és ahogy az állatokat, a lovakat sorozták, úgy sorozták a gépjárműveket is, és kint
hogy a különféle tehergépkocsi oszlopokat, szállítóoszlopokat, sebesült szállítókat valamilyen módon azért gépjárművekkel el tudják látni. Egyébként összesen hozzávetősen kb. 8000 darab gépjármű volt a Magyar Király második honvéd hadseregnek, ahhoz be kellett vonultatni. Na most ezeknek a karbantartása az hát gyakorlatilag jó időben is egy rémálom, nemhogy télen. Az anyagi feltételekről beszéltem már eleget, lépjünk át a kiképzésre, hogy haladjunk azért egy kicsit. A Donmenti hadműveleteknek az első nagy hadműveleti szakasza az úgynevezett hídfőharcoknak az időszaka volt. Úgy számítjuk, hogy az 1942. szeptember 16-ával zárul le, ugye szeptember 9 és 16-a között van a harmadik újévi hídfő csata, ez talán a legvéresebb. Van olyan periódus, amikor az ott bevetett 4 seregtest, egy német gyaloghadosztály, az előbb említett első tábori páncélos hadosztály és 2 magyar könnyű hadosztály 2 nap alatt majdnem 4000 főt veszít el. És ennek majdnem negyedek, körülbelül 500 fő az halott. Ezért október legelején születik meg az a döntés, hogy mindenféleképpen nagyobb méretű pótlást kell kapjon a második hadsereg. Természetesen pótlások, menetszázadok már voltak korábban is, de itt elhatározzák, és erre a vezérkar főnöke engedélyt is ad, hogy első lépcsőben 3 ezredparancsnokságot és 12 zászlóaljat hozzanak ki felváltásra. Felváltandó ugye a kintlevőket. Ehhez ugye kiképző táborokat kell fölállítani, hogy a kiérkezőket fölkészítsék az ottani körülményekre, illetve a néhány hónapos hadi tapasztalatokat ugye át tudják adni a teljesen zöldfülűként a hátországból érkező katonák számára. 42. október 10-én Jáni Gusztáv hadseregparancsnok Legeza János vezérőrnagyot bízza meg a kiképzésnek a vezetésével, és hogy szervezze meg, 6 testenként szervezze meg egy 6 test kiképző tábort. Ezek nagyjából november közepére föl is állnak a 6 testeknek a mögöttes hadtábkörleteiben, és azt is megtervezték ekkor, hogy a speciális téli harckiképzést, illetve a síkiképzést is itt fogják megkapni a csapatok. 1942. november 15-től működik a második hadseregnek a síoktató csoportja. Ez, mint látszik a dátumból, névlegesen február 11-éig működik, ekkor vezénylik őket haza. És november 19-20-a körül pedig beérkezik a magyar síoktató kontingens is a hátországból. Sajnos itt pontos névsorról nem tudunk, pedig rendkívül érdekes lenne. Azt tudjuk, hogy 18 fő legénységi állományú volt, ezt onnan tudjuk, hogy már 42. december végén az összeset kitüntették, kaptak egy vezérkarfőnöki okirati dicsérő elismerést, és abban föl vannak sorolva. Hát itt olyan nevek szerepelnek, amik ma már nem mondanak gyakorlatilag semmelyikünknek semmit, de a korabeli magyar sísportban ezek jegyzett emberek voltak, tehát egy Gelle Sándor például, vagy egy Doles István, hogyha beírjuk mondjuk az ADT-be ezeket a neveket 30 és 1940-42 között, akkor biztos, hogy a sportrovatok ki fogják dobni őket, hogy ilyen-olyan síversenyeket nyertek. Tehát magyarul a krémjét hozták ki azért, hogy megfelelő oktatást kapjanak kint a katonák. És december a 4-ére már be is fejezik a hadsereg sícsapat parancsnoki tanfolyamot, tehát a parancsnoki állománynak a képzése az befejeződik, és ebben természetesen nem csak magyarok vesznek részt, hanem finn oktató keret is van. Erről megint nagyon-nagyon keveset tudunk. Doles István őrvezető címzetes tizedesnek a feljegyzéseiből, illetve az albumából lehet például tudni, hogy ő a 7. hadtest kiképző táborába került Matrenu Gezovóba, és ott például lehet tudni, hogy Järvinen tartalékos hadnagy, illetve Eero Kautola finn századosok voltak a finn oktatók, kb. 10-12 fő finn oktató jött, de a legismertebb közülük az Paavo Nurmi, aki tartalékos hadnagyként
itt tartózkodott. Tehát ez kb. 3 hétnyi időtartam volt, amíg a finn oktatókeret az itt volt. Gyakorlatilag ez a sí és téli harckiképzés, ez szinte a hadműveletek, a 43. január 12-én megkezdett hadműveletekig tart, és igyekeznek ugye rotálva a csapatokat hát elküldeni akár 1-2 hetes síkiképzésre. Hát azt kell mondanom, hogy kevés sikerrel. Ugye nem szabad azt elfelejteni, hogy a magyar katonát, a legénységi állományú magyar katonát 80%-ban a paraszti foglalkozású emberek tették ki. Na most a nehéz paraszti munka, az kötött izmokat eredményez. Ezeket az embereket vagy nem lehetett, vagy iszonyú nehéz volt síelni, megtanítani. Legeze a naplójában nagyon érdekeseket ír. Azt mondta, hogy napirenden vannak az összeveszések az oktató keret tagjai között. Ugye ott vannak harcászok, és vannak síkiképzők. A síkiképzők ezek tökéletes műlesiklókat, meg sífutókat akarnak nevelni a katonákból. A harcászok meg azt mondják, hogy ember, hát azt kell neki megtanítani, hogy bele tudjon bújni abba a kötésbe, és biztonsággal tudjon úgy haladni a havon, hogy közben egyébként ott van az egyéni málhája, a fegyverét esetleg tudja használni, akár mondjuk egy dombról lecsúszva menet közben extra helyzet ez ugyan, tehát a legalapabb dolgokra. Tehát, hogy ilyenekben voltak összeütközések. Tavaly decemberben a kezembe került egy kis füzet. Ha megengedik, ezt meg is mutatom, mert elhoztam magammal. Egy olyan személynek a hagyatékából származik ez, aki a keleti frontot megjárta. Mutatom, kitrágy, ez van ráírva, ugye ez azt jelenti, hogy füzet. Hát ezt vagy zsákmányolta, vagy vette, ott egy helyi kis szatócsboltba, vagy egy iskolából elemelte, és egy nagyon érdekes műfajú írás van benne, ugyanis ez egy az otthoniaknak szóló levél szerepel ebben a kis füzetben, mégpedig annak a piszkozata. Azt nem lehet tudni, hogy ezt levélpapírra leírta-e, vagy hogy hazaérte a családhoz, de ebben a füzetben fönnmaradt, és egyébként somogyi születésű volt, és a családnak írott ebbe a kis levelébe, Ilisics Józsefnek hívták egyébként, és a 10. könnyű tüzérezrednek volt a katonája. A következőket írja, 1942. december 11-én Liszki közelében, Zaluzsnójében állomásoztak, és így szól az ide vonatkozó rész: kedves jó szüleim, a síj tanfolyamról visszajöttem 8-án, tehát ugye ez december 8-át jelenti. Hála Isten, nem történt semmi bajom, még csak a bokám se rándult meg. Bizony voltak olyan merész gyerekek, hogy a nagy gyorsaságba siklott le, elesett, és a síjbot köröztül szúrta a tökit. Történtek bokarándulások is. Na most, hát körülbelül így nézett ki az egyszerű magyar parasztbaka számára ez a síkiképzés, tehát egy végtelen kínlódás volt nyilvánvaló módon, tehát hogy amolyan nem szeretem dolog. A kiképzésnek természetesen nem csak a síoktatás volt a fontos eleme, hanem ugye a téli harcászati kiképzés. Ezt olyan szakoktatók tartották, majd itt néhány személyre is ki fogok térni, akik erre vonatkozó speciális szakismeretekkel rendelkeztek. Tehát itt nagyon sok minden előjött a menetektől kezdve, ami teljesen más mondjuk egy téli időszakban és terepen, tehát ott külön nyomtaposó osztagot kellett mondjuk egy század mellé rendszeresíteni, de más volt a század vagy a zászlóalj védelemben. Azt is oktatták nekik, hogy mondjuk egy nyári védelemre berendezkedett zászlóalj körlet, az hogyan áll át télire, akkor a speciális műszaki feladatoknak az ellátása, védőállásoknak az építése, a hóalagutak, jéghidaknak a megtervezése és előállítása. Tehát ezek mind-mind szerepeltek ebben a kiképzésben, hát nyilván gyors talpadó módon, és ahogy a lehetőségek engedték.
És hát ilyen rögtönzött segédletek voltak. Egyrészt használtak német anyagot, itt a feliratból is látszik, ugye kétnyelvű a felirat, itt egy hófalat, illetve hogy építenek meg, illetve egy hófalban hogy képeznek ki ugye egy géppuska állást, illetve az egyes harcosnak a lövészállásait. Illetve a következő dián pedig, hogy a spanyol lovast még mivel egészítik ki a spanyol lovast, hogyan telepítik, ugye magas havon például, ott azok a pici kis gömböcskék, egy olyan csúnya szerkezetet mutatnak, itt a középen lévő úgynevezett S-akna, amit hát ez egy retteget szerkezet volt, ugye hát ugróaknaként működött, tehát ha ráléptek, akkor egy kb. 1,5 méterig fölugrott, és nagyjából 360 fokos szögben terítette azt, ami benne volt, vagy srapnelgolyók voltak benne, vagy pedig ilyen acélpálcikák. De ennek volt olyan változata is, amit a spanyol bakok között kifeszített drótra aggattak föl, úgyhogy ha abba beleütközött ugye az ellenség, akkor a drót működtette el a gyújtószerkezetet. Tehát, hogy ezekre az extrákra is próbálták a katonákat fölkészíteni ez alatt a mondjuk így, hogy gyors talpalónak nevezhető síkiképzés időszaka alatt. Aztán ugye kellenek speciális szervezeti elemek abba a haderőbe, amelyik ugye téli hadviselésre készül, és ugye ennek a legkézenfekvőbb eleme azok a sí alakulatok, sí századok, illetve sí zászlóaljak. Hát 1942. szeptember 3-án, először beszélek a tervekről, és aztán, hogy utána mi valósult meg belőle, rendelték el, hogy a hadtest közvetlen sízászlójakat szerveznek, ekkor 4-et terveztek, ugyanis ebben az időszakban a német 24. páncélos hadtest is a második hadsereg alárendeltségébe tartozott, és az volt az eredeti elgondolás, természetes, ez kézenfekvő volt, hogy a hátországban lévő, a honvédség hegyi csapatai legyenek azok, amelyeknek az állományából hát ugye a szakmához értő tiszti és altiszti karából megszervezik ezeket a zászlóaljakat, illetve ők biztosítják, az ő készleteiből biztosítják a speciális eszközöket is, a sífelszerelést, hósarút, szánokat, stb. Az volt az elgondolás, hogy 42. novemberben érkezzenek ki legkésőbb, mivel hogy ugye az egész második hadseregnek a síkiképzését ezeken az alakulatokon nyugtatták volna, és azt tervezték, hogy gyalogezredenként egy megerősített század legyen, amelyik ilyen síszázaddá alakul át, illetve a hadosztály közvetlen huszárszázadok is síszázaddá szerveződjenek át. Azt hiszem, lehet, hogy nem látszik jól pontosan, hogy hogyan is nézett volna ki. Egy elég erős zászlójat képeztek volna, ugye 3 puskás századból és egy géppuskás századból állt volna, de lett volna egy 12 vetőből álló aknavető század is hozzá, egy 3-5 cm-es, tehát 3 darab 5 cm-es páncéltörő ágyúból álló páncéltörő ágyú szakasz, ugye árkászok, távbeszélők, egy 4 csőből álló hegyi ágyús üteg, tehát 7,5-es hegyi ágyús üteg is kiegészítette volna, tehát egy igen komoly tűzerővel rendelkező zászlójat képzeltek el. Na most ehhez képest mi született? Mi az, ami megvalósult? Ugye november-december folyamán állítják fel a hadtest közvetlen sízászlóaljakat, ekkor már csak 3-at, ugye a hadsereg hadrendjében ekkor 3 hadtest van, a 3 magyar hadtest, amelyikkel eredetileg is kivonult a hadsereg. Ezek a sízászlóaljak 3 puskás és egy nehéz fegyverszázadból álltak, ezen túlmenően pedig hadosztály közvetlen síszázadokat is terveztek szervezni a már említett huszárszázadokból. Ezeket a sícsapatokat az úgynevezett villámcsoportokba tervezték beosztani. Ugye az fontos, hogy a havas terepen azért gyorsan tudjanak reagálni ott, ahol szükséges, és mivel azért számítottak orosz támadásra, szovjet támadásra ebben az időszakban, ezért ezeket az ad hoc jellegű villámcsoportokat
az egyes hadtestek a rendelkezésre álló alakulatokból szervezték meg. Ez egy eléggé vegyes felvágott volt, voltak benne légvédelmi tüzérek, helyenként még gyalogság is, illetve ezek a lovasságból, és amit előbb nem is említettem, kerékpárosokból átalakított sí alakulatok is ehhez soroltak volna. A megalakulás ugye az a hadtest közvetlen kerékpáros zászlók, illetve huszárszázadokból történt volna meg. Ezt egyébként finn mintára, ezt a kerékpárosból sízászlóalj, ezt finn mintára gondolták el. Ezzel egyetlen egy nagy probléma volt. Az, hogy amíg Finnországban, akik a kerékpáros zászlajakban szolgáltak, ugyanúgy egyébként, mint bármelyik más vadász vagy gyalogos alakulatnál, hát ezek 5 éves koruk óta ezek tudtak síelni. Na most ez mi ránk nem volt igaz. Tehát a magyar katona nem tudott síelni, a magyar ember nem tudott síelni. Tehát ez ott abban a pillanatban meg is bukott ez a mutatvány. És hát ugye a feladatokból pedig látszik, hogy azért ezeknek nem volt életbiztosítás a további életük, hiszen gyors ellentámadásokat, vállalkozásokat kellett végrehajtaniuk, erőszakos felderítéseket, illetve az arcvonal mögé beszivárgott ellenségnek a felderítését. Tehát ezeket a feladatokat bízták ezekre a sí zászlójakra és sí századokra. Nézzük meg akkor negyedikként a személyi feltételeket. A Magyar Királyi II. Honvéd hadseregnek a sí előadójául egy Becht Henrik nevezetű őrnagyot vezényeltek ki, aki egy kiváló síző hírében álló személy volt. Őt is be lehet írni az ADT-be, fogja dobni a találatokat, hogy milyen síversenyeket, meg civileket is egyébként. Itt most egyet beírtam, ugye egy hadsereg síversenyt még az 1930-ból, de több ilyen adatot is beírhattam volna, de nem akartam itt fölöslegesen szaporítani a szót ezzel. 33-tól egészen 43-ig a Toldi Miklós sporttanár és vívómesterképző intézetnek volt a tanára. 1941-ben a német haderő Mittenwaldi magashegyi iskolájának a tanfolyamát is elvégezte. Képzett szakember volt. Az áttörés után nem sokkal, miután nyilván a síkiképzésre már nem volt lehetőség, az úgynevezett lóskai csoportnak az egyik harccsoportjaként tevékenykedett a hadműveletek ideje alatt. Egy bronz szignumot kapott hadiszalagon kardokkal 1943-ban a harctéri teljesítményéért. Néhány embert ragadok csak ki, Hajba Gézát szeretném megemlíteni, elnézést ezért a fotó minőségért. Az eredeti minősítvényi táblázatából származik a fénykép, és valószínűleg megvízesedett, megdohosodott, és kicsit gombás a felvétel, illetve hát ilyen minőségű. Ő őshegyinek minősült, 1939-től hegyi felszerelés, illetve 40-től hegyi felszerelésévé átszervezett határvadász zászlajnál szolgált. 1942-ben téli harctanfolyamot végzett a kelet-poroszországi Arisban. Itt egy kicsit csaltam, mert ez a harmadik téli harctanfolyamnak a jelvénye. Tehát ezek voltak azok a tanfolyamok, ahol felkészítették a téli harcászati szaktudásra, mondjuk így, az alparancsnokokat. Őt a 22. könnyű hadosztály síszázada parancsnokául vezényeltek ki, illetve egyben volt a 7. hadtestnek is a sí előadója. Majd 43. január 13-ától a 7. sízászlóalj segédtisztjeként, egyszer mind nehéz fegyverszázad parancsnokaként is tevékenykedett, és hát 2 nappal később a gégelövést kapott, ő is egy kormányzói dicsérő elismerést kapott, tehát egy bronz szignumot kapott hadiszalagon kardokkal. Említhetném még, róla nincsen fotó, de például SS Mátyás páncélos hadnagyot. Tőle tudunk a legtöbbet ezekről a téli harctanfolyamokról. Ő a 3. téli harctanfolyamat végezte el a finnországi Niisalóban 1942. november-decemberében. Őt, ahogy december 16-án befejeződött a tanfolyam, ezt csak azért mondom, hogy lássák, hogy folyamatos volt tehát folyamatosan tervezték az egyes csapatokat kiképezni. Őt azonnal indították haza Magyarországra, és egy 42. december 22-én még egy erős vasúti balesetet is túlélve néhány nap magyarországi tartózkodással már irányították is a keleti harctérre.
és ott síkkiképző, illetve téli harcászati kiképzőként szerették volna beállítani, mivel január 15-16-án ért ki az arcvonal közelébe, erre már nem volt többet lehetősége. És akkor nézzük meg, hogy nézett ki ugye a 3 sízászlóaljnak legalábbis a parancsnoka, vagy az a tisztikar, amelyik a magját képezte. Ugye a 3. sízászlóalj parancsnok a Nagygerkelyfi László százados, 6 hegyi felszerelésű határvadászoknál szolgált, illetve 8. határvadász dandár közvetlen páncéltörő ágyús parancsnoka volt. A január 13-án megsebesült, a helyét Czár István főhadnagy vette át, ő pedig a 32., majd a 33. határvadász, majd hegyi vadász zászlajnál szolgált végig 39-től 45-ig, tehát tapasztalt hegyi és a téli hadviselésben is járatos tiszt. 4. sízászlóaljparancsnok Darvas László százados, kiváló síző, többszörös hadseregbajnok sízésben, ő is az egész 39 és 45 közötti pályafutását hegyi csapatoknál töltötte. A legutolsó beosztása a magyar első SS sízászlóaljnak volt a parancsnoka, és Chilébe fejezte be az életét. A 7. sízászlóalj az a példa, ami mutatja, hogy nem csak ezek a kiváló, tényleg azt lehet mondani, hogy kiváló sítudással, illetve téli harcászati felkészítéssel rendelkező katonák kerültek ilyen beosztásba. Én Ferenc alezredes ugyanis huszártiszt volt. És itt mutatkozik meg ez a probléma, ugye, hogy lovas, meg kerékpáros alakulatokból állítják fel ezeket a csapattesteket. Nyilván minden parancsnoki beosztásra nem jutott olyan ember, aki ezeket a speciális tudásokat birtokolta volna. Én huszár alezredesként vezette ezt a zászlóaljat, Ternovóénál hősi halált is halt, magyar érdemben tiszti keresztjét kapta. A többi kérdőjeles személy, az csak azért tettem mögé kérdőjelet, mert nem lehet tudni, hogy kik vették át utána a század parancsnokságot, de mind Cserei Ferenc százados, ő a Székely 27. gyalogezredtől volt, vagy pedig Sachs-Lehner Lajos százados, ő megint csak huszár volt, ő eltűnt, sebesülten Osztrogosznál. Ők nem voltak kifejezetten hegyiek, aztán Szabó János főhadnagy, aki az első századnak a parancsnoka, valószínűleg az alakulat töredékeit ő vihette tovább, ő viszont megint hegyi felszerelésű határvadász zászlajnál teljesített szolgálatot, illetve később hegyi vezető század parancsnok volt. A kitüntetések jól mutatják azt, hogy ezek az alakulatok a legkeményebb helyeken kerültek bevetésre, és hát tulajdonképpen itt néhány napos pályafutásokról van csak szó, ami a csapattesteket illeti. És akkor itt rá is térnék erre, hogy ugye a magyar sícsapatoknak a harci alkalmazása a 43-as hadműveleti időszakban, ugye az a baj, hogy a forráshiány miatt ez nem dolgozható föl, összefüggően nem föltárható ezeknek az alakulatoknak a története. A Magyar Királyi II. Honvéd hadsereg egyébként most már egy jó ideje az interneten is meglévő iratanyagából kiderül, hogy mindössze 2 sí alosztálynak van meg valamiféle harcjelentése, az egyik a 3. sízászlóalj 3. századáé, a másik pedig az 51. síszázadé. És hát hogyha végig böngészi az ember, de tényleg itt szinte darabra minden harcjelentést végig kell böngészni, hát 1943. január 17-18-a után sí alakulatként már gyakorlatilag nem bukkannak föl ezek az osztályszintű vagy alosztályszintű szervezetek a harcjelentésekben. Ilyen-olyan csoportok, amit általában századparancsnokok jegyeznek, ők bukkannak csak föl a harcjelentésekben. Csak azért, hogy mégis hogy nézett ki egy ilyen síszázadnak a pályafutása, a 3. sízászlóalj 3. századnak a harcjelentése az elég jól megvan. Ugye 43. január 13-án Oszkinóból Novooszpenszkojébe vagy Dovgalevka más néven vezénylik az alakulatot, és hát aznap hajnalban támadnak Urivra, és délutánig tartják ott az arcvonalat. Kicsit tovább is lépek, hogy egy térképen is azért lássuk, hogy hol vagyunk. Ugye itt ez a bizonyos Urivi hídfő, és ez a szaggatott vonal,
jelzi azt, hogy hol húzódik az arcvonal. Ugye itt Novo-Uspenkának van írva, de Uspenskaja helyesen, és innen indul a támadás Uriv felé, ami aztán elakad. Ugye azt csak röviden mondom, hogy a szovjet támadás az gyakorlatilag egy felderítő vállalkozásnak indult 1943. január 12-én. Hogyha az összlészszámot, nyilván ott, ahol a támadás történt, ott súlyképzés volt, de ha az összlészszámot nézzük, akkor nem is voltak többen, sőt kevesebben tulajdonképpen, mint a Magyar Királyi II. Honvéd hadsereg. A 25. gárda lövészhadosztály két megerősített gárda lövészezredének, illetve még egy lövészezred megerősített zászlajának a támadása egy harckocsi dandár támogatásával. Ez volt a január 12-i vállalkozás, ami a 4. hadtestet érte, ott is elsősorban a 7. könnyűhadosztály, illetve a 20. könnyűhadosztály csatlakozásánál, 7., illetve 3., 4. hadtest sávhatára ez, de olyan jól sikerült, hogy a Voronyezsi front, illetve a szovjet 40. hadsereg parancsnokságán aznap este eldöntötték, hogy a rendelkezésre álló erőket bevetik ebbe a résbe, ami hát ugye 6-10 kilométer mélységet élt el már az első napon, és ezt kifejlesztik a támadást, vagy továbbfejlesztik a támadást, és ugye ennek a folyamánya volt az is, hogy aztán 2 nappal később délebre a Strucsei hídfőből megindul a szovjet 18. önálló lövész hadtestnek is a támadása. Na most ezeknek a villámcsoportoknak és benne a sí alakulatoknak a rendeltetése nem volt más, mint hogy itt a 4. hadtestnél történt, illetve a 4. 3. hadtest sávhatára térségében történt betörést próbálják meg valamilyen módon elreteszelni. Úgy is mondhatjuk, hogy ezek a sí alakulatok, a 3 sízászlaj legalábbis, az ennek esett kvázi áldozatul. Ugye előbb a személyeknél látták a dátumokat, hogy ilyen január 13-a, 14-e, 15-e ezek a sebesülési, meg halálozási dátumok. Itt egy kicsit vissza is megyek akkor a 3. századhoz. Tehát gyakorlatilag egy napig, vagy közel egy napig Uriv előtt tudják tartani a vonalat, de olyan nehéz gyalogsági és tüzérségi tűz feküdt rajtuk, hogy aztán a kiinduló állásokban Novo-Uspenskajába visszavonultak, majd onnan január 14-én Rosszoskira, és itt egy fontos momentum van, és ez mutatja is ugye a sízászlójak hamari felbomlását, hogy már ezen a napon, tehát január 14-én ez a síszázad a Marcsa, az úgynevezett Marcsa csoportnak az alárendeltségébe lép. Marcsa Sándor ezredes, a 47. gyalogezrednek volt a parancsnoka, és innentől kezdve gyakorlatilag a 3. sízászló, mint egybefüggő és az alosztályaival, összes alosztályával együtt bevetett alakulat gyakorlatilag nem létezik. Tehát nem csak azért, mert megsebesül a parancsnoka, meg aki a helyébe lép, az is, hanem emiatt is, tehát egy ilyenfajta szétforgácsolódás történik, és utána ugyanúgy, mint bármilyen más alakulat részt vesz a Dontól való visszavonulásban, amely a számukra 43. március 21-én Korosztány melletti kis településen fejeződik be. Itt lehet látni, hogy január 13-án ennek a síszázadnak a létszáma 137 fő volt, és ez 63-ra csökkent le február 4-éig. Hősi halott és sebesült a személyállomány 28,5%-a, fatsérült 13,5%, eltűnt 12%, tehát több mint 50%-os vesztesége van az alakulatnak. Itt csak csináltam egy ilyen Google-is térképet, hogy ez volt a menetvonala ennek a síszázadnak, tehát a Urivtól egészen ez Obojányig vissza, tehát február elejéig ezt a jó, hát a Google 327 kilométer számított, de hát nyilván többet mentek, ezt tették meg bekerítésből bekerítésre vándorolva. Ezt a két térképet pedig azért tettem, ez a 7. sízászlóra vonatkozóan tettem be. Az itt látható Ternovoje községben gyülekeztették ugyancsak január 13-án a 7. sízászlójat, majd előre vezényelték Kolbinóra, ahol a Potudány folyó vonulatán, itt lehet látni a folyó, ez egy patak tulajdonképpen, vagy egy szélesebb patak, ami a Donba torkollik.
ezen volt egy hídfő, amit a szovjetek birtokba vettek, és a 7. sízászlóalj pedig irtózatos veszteségek árán ezt visszafoglalta. A nagyobb térképet pedig jobb oldalt azért tettem be, hogy azért pontosan látjuk, ugye itt van Kolbino, ahol ez a bizonyos hídfő van, és itt lehet látni ugye a betörésnek a helyét. Tehát a fekete vonal, ugye a felszakadt magyar arcvonal itt és itt, és ide vetik be a szovjet erőket, és hát ugye itt a cél az, hogy a csapásnak a déli szárnyán lévő szovjet kötelékek, azok be is forduljanak délre, és hatoljanak előre Osztrogoszk irányába. Itt a Don kelet felé kidudorodik, tehát nem látszik már a térképen, de itt kidudorodik kelet felé, tehát itt szépen le tudják vágni a második hadsereg legdélebbi szakaszán lévő 7. hadtestet, hogyha azt elérik, tehát ezért is volt fontos ennek a Potudany vonalnak a tartása, ami természetesen csak ideig, óráig sikerült, és ebben sok más egyéb csapattest mellett ez a 7. sízászló is teljes mértékben felmorzsolódott. Néhány szót szeretnék mondani ugye a szemben álló félről, mert az is egy érdekes történet, és erről is tulajdonképpen csak közhelyesen szoktunk beszélni, hogy hát igen, szovjetek, nagy tél, láttunk egy sok régi eredeti filmfelvételt, meg fotókat, ahol álcaruhába, sítalpon mennek a szovjetek, de mégis hogy is nézett ki ez a dolog őnáluk. Hát valóban igen komoly tapasztalatokkal rendelkeztek. 1941-ben, tehát rögtön a háború kitörése után egy olyan rendelkezés született, hogy elképesztő számban kell fölállítani sí alakulatokat. 1941 és 42 folyamán nem tudjuk a pontos számot, hozzávetőlegesen 300 sízászlóaljat állítottak föl a szovjetek, ez mintegy 170 000 fő, hogyha 570 fős létszámmal számolunk, körülbelül ennyi volt illetve ennyi volt a rendszeresített létszáma egy szovjet sízászlóajnak, még dandárokat is szerveztek belőlük, sőt, mi több, még rénszarvas sídandárok is felállításra kerültek, meg zászlóaljak. Szibéria északi területeiről ottani benszülötteket, nyenyeceket, komikat oda vezényeltek, és 1000 számra hajtották a rénszarvasokat, és ezekből szerelték föl ezeket az alakulatokat, tehát nyilván az utánszállítást oldották meg így. Ezeknek a sízászlóinak a zöme az északi frontok, tehát a karéliai, a volhói és a leningrádi frontnak az állományába általában csapásmérő hadseregek közvetlen arárendettségébe kerültek bevetésre, és azt lehet mondani, hogy ezek 42 tavaszára szinte mind megsemmisültek. Nagyon érdekes, hogy aztán később hogyan alakul ezeknek a sízászlóknak a sorsa a szovjeteknél. 42-43-ban azt lehet mondani, hogy ad hoc módon, amikor az időjárás megkövetelte, akkor lövész hadosztályonként egy sízászlóaljat szerveztek. A második hadsereg parancsnokság 1B hírszerző és kémelhárító osztályának van egy ilyen jelentése 42 december végéről, vagy az utolsó 2 hétből, hogy a 141. lövész hadosztály, ez az Urivi hídfőtől kicsit északra állt. 796. lövész ezredének 3. zászlaja sízászlójá lesz átszervezve. Ennek megpróbáltam utána menni, hát a 796. lövész ezrednek nincsen erre az időszakra vonatkozó anyaga. A 141. lövész hadosztálynak viszont van, de abból nem derül az ki, hogy valóban bekövetkezett-e ez a 3. zászlójának a sízászlójá szervezés. Azt viszont biztosan tudjuk, hogy 43. január 20-át, 20-21-én, tehát amikor a Voronyezs-Kasztornajai hadművelet a szovjetek részéről megindul, akkor a Voronyezsi frontnak a tartalékából több önálló sízászlójat is megerősítésül átadnak a 40. hadseregbe, de ezeknek az alakulatoknak a tevékenységéről túl sokat nem tudunk. Ugye az látszik, hogy a szervezetük 3 lövész századdal, 1 nehézfegyver századdal, illetve egy agnavető századdal, ugye ez nagyjából olyan, mint amit mi is terveztünk. Eredetileg az azért fontos körülmény, hogy itt minden első század az géppisztollyal volt felszerelve,
És hát persze kiváló sítudással rendelkező, a legtöbb esetben ugye szibériai, ha lehetőség volt, akkor szibériai legénységűek voltak ezek a századok, úgyhogy ők sokkal tapasztaltabbak voltak ebben a vonatkozásban, mi nálunk. Hogyha a tapasztalatokat egy kicsikét összefoglaljuk, illetve egy összegzést adunk, akkor az alábbi dolgokat lehet megállapítani a Magyar Királyi Honvédség téli hadviseléséről, illetve a második hadsereg téli hadviseléséről, hogy nyilván nem mindent soroltam föl, hanem talán a legfontosabbakat igyekeztem itt kivetíteni önöknek. Az egyik legfontosabb dolog, és ezt is írtam ott a baloldali oszlopba legelőre, hogy a katonák altestének a hideg elleni védelme volt különösen gyenge. Azt megállapította több jelentés is, hogy amíg a magyar katona állásban volt, és mondjuk azt a kedvező helyzetet vesszük, hogy meg is kapta a számára adott, vagy neki kirendelt ugye téli óvócikkeket, akkor amíg állásban volt, és volt melegedési lehetősége, ez sem egy utolsó dolog, tehát be tudott húzódni egy fűtött helyre, ott tudott inni egy pohár rumos teát, akkor ott egészen jól sikerült helytállni. Abban a pillanatban, hogy kivetették őket az állásból, ott csődöt mondtak. Itt lett volna jó ugye a sítudás és a hozzávaló sífelszerelés is akár. Ugye gyapjú fehérnemű kapcák ugyan kaptak, azt tényleg nagy számban kaptak, -30 alatt azok se védtek eléggé. Ugye, amit említettem, hogy kevés volt a szőrcsizma, nagyon sok nem jutott ki az első vonalba, az is probléma volt, hogy az egyéni felszerelés, illetve a ruházati darabok, öltözeti darabok, bakancsok, nadrágok, azok már eleve kopottak voltak akkor, amikor bekövetkezett a szovjeteknek a téli támadása. Azt teljesen egyértelműen mondták utólag, akik ezeket a tapasztalati jelentéseket írták, hogy ez a bizonyos válenki, hát ez volt a legszenzációsabb öltözeti darab, mert hogy tényleg ebben jól tudtak mozogni, nagyon meleg, ugye ennek a talpa is szőrös, tehát nem csúszik a havon, a sílécbe is be lehet illeszteni, tehát ugye ez egy kiváló darab volt. Aztán jönnek a fegyverzettel kapcsolatos problémák. -30 fok alatt megint ugye gyakorlatilag semmilyen kézi lőfegyver nem bírta, ugye a pára lecsapódik a fegyverek hideg fém testére, megfagy, nem kell tovább mondani, géppuska, hevedere, kenderből van, ilyen hőfoknál megfogy a kender, eltörik, nem tudják adagolni a lőszert, hűtőfolyadék befagy, ugye ne felejtsük el, hogy ezek mind a régi Schwarzlose géppuskák voltak, vízhűtéses. Aztán például azt megfigyelték tömegesen 36 mintájú kézigránátnál, nagy hóban, befullad, nem működik el. Nagyon nagy probléma volt a téli olajok és kenőanyagoknak a minősége. Gyenge minőségű téli olajokat kapott sajnos a hadsereg. Eklatáns példa, ugye örömmel, előszeretettel zsákmányoltak magyar katonák is ugye szovjet fegyvereket, kifejezetten ugye a PPS géppisztolyt. Szovjet téli olajjal működik, magyar téli olajjal nem működött a PPS sem. Tehát ilyen probléma is volt. Általában meg lehet azt állapítani, ugye, hogy jelentősen elmaradt a magyar téli felszerelés korszerűsége a némettől és a szovjettől is, de mondom, tehát állásharcban ott azért megfelelt. A gép- és harcjárműveknek a műszaki technikai kiszolgálása messze-messze elmaradt a követelményektől a téli viszonyok közepette, és természetesen a sícsapatoknak a szervezése, a fegyverzete, emberanyaga, részben a felszerelés, a kiképzése sem volt megfelelő. Egyébként erről az a Hajba Géza, akinek mutattam a kis rövid portréját, 1943-ban már egy nagyon érdekes szakcikket jelentetett meg a már hivatkozott Magyar Katonai Szemlében, hogy hogyan kéne majd a későbbiekben igazából csinálni ezt a sícsapat szervezést. Hát nyilván nem írhatta azt le, hogy tökéletes csődöt mondtak a magyar sícsapatok, de a sorok között olvasva, hát erre lehet rájönni. És végül ezzel lehet vitatkozni, ez az én személyes sorrendem vagy értékelésem,
hogy a téli hadviselés vonatkozásában mik voltak a legfőbb problémák a második hadsereget illetően. Én mindenféleképpen az első helyre az egyes harcos téli öltözetének a tömeges méretű tökéletlenségét teszem. Ugyanis hiába van olyan fegyverzete és felszerelése, ami működik tél-víz idején, hiába van jó szervezetű, tényleg a hadműveleteknek és a helyzetnek megfelelően szervezett speciális téli alakulata, hiába van egy kiváló nem csak elméleti, hanem gyakorlati tudása a téli harcászat elén, hogyha vacog, nincs felöltözve, elfagy a lába, akkor ez mind nem számít. Tehát én ezt tartom a legfontosabb és legfőbb problémának. Természetesen második helyen mindjárt a különféle, tehát a fegyverzet és a katona által használt harci technikai eszközöknek a megbízhatatlansága nagy hidegben. A téli harcászati kiképzésnek az elégtelensége, itt ugye az időtartam, a rendelkezésre álló időtartam az semmiképpen nem volt elég, annyi idő alatt ennyi embert nem lehet felkészíteni, átképezni, és természetesen a sí alakulatoknak a nem megfelelő mi volta. Hogyha ránézzünk arra a szakirodalomra, amely akár csak a Magyar Király II. Honvéd hadseregnek a hadi alkalmazásával foglalkozik. Én valahogy azt olvasom ki, de úgy a régebbiekből, akár több évtizeddel ezelőtt megjelentekből is, mint akár a legújabb publikációkból is, hogy a tél okozta problémák, illetve a téli viszonyokra való nem megfelelő felkészülés, ez nincsen kellőképpen kihangsúlyozva. Ez nagyon érdekes kontrasztot látok. Tehát egyrészt a közbeszédben ez mindig elhangzik, hogy így a téltábornok, meg úgy az orosz tél, meg így a nagy Szimankó, de ez a szakmunkákban ez nem domborodik ki. És nagyon érdekes, van egy összefoglaló tapasztalati jelentése a második hadsereg szereplésének, gyenge szereplésének az okairól. 43 április közepén keltezett körülbelül, ezt Kovács Gyula, a vezérőrnagy, a második hadsereg vezérkari főnöke veti papírra. Nagyon jó az összefoglaló egyébként, de ott is találtam egy ilyen mondatot, hogy hát nem lehet mindent a téli hidegre fogni. Ez egyrészt igaz, másrészt viszont pont abból az okból kifolyólag, hogyha az egyes harcos fázik, ha az egyes harcosnak nincs meg az a komfort érzete, hogy ő nagy hidegben is biztonsággal tudja alkalmazni a rábízott felszerelést és fegyverzetet és hatásosan, és alkalmazni azt a kiképzési tudást, amit neki megtanítottak, amit neki átadtak, akkor nem fog sikerülni egy ilyen személyi állománnyal vívott, sikerrel megvívott hadművelet, az nem folytatható le. Nekem ez a mondjuk úgy, hogy végső konklúzióm és meglátásom a Magyar Királyi II. Honvéd hadsereg téli hadműveleteivel kapcsolatban. Én nagyjából ennyit gondoltam önöknek elmondani, és természetesen, hogyha bármilyen kérdésük van, akkor arra, ha tudok, akkor szívesen válaszolok. Köszönöm szépen a megtisztelő figyelmüket.